bűntudat az egy nagyon komoly kihívás végig az úton. A betegek rendszerint attól éreznek bűntudatot, amilyen terhet raknak a rendszerre. Nagyon sokszor szégyellik a betegségüket. Betegnek lenni fiatalemberként, vagy nem fiatalemberként is, családfőként, családanyaként, sikeres emberként szembesülni egy diagnózissal. Ez nem egyszerűen egy betegség, ez bizony egyfajta önkép, sérülés. Nem lehetek többé az, aki voltam. Nem töltöm be azt a szerepet, amit be kellene töltenem, amit betölthetnék a betegség nélkül. A bűntudatnak ez az egyik forrása. A másik forrása az, hogy mekkora terhet rakok a szeretteimre. És benne van az, amikor az ember azt éli át, hogy a másik, aki szereti őt, aki gondozza őt, láthatóan fáradt, elfárad, megterhelődik, szomorú, kétségbe esett. Ezek is benne vannak a bűntudatot kialakító tényezőkben. Mit lehet tenni betegként a bűntudat ellen, ha beszélünk róla, ha kifejezzük a szeretetet, ha kifejezzük a nehéz pillanatokat is. Ha meg tudom fogalmazni annak, aki engem szeret és ápol, hogy mennyire értékelem, és ha el tudom neki mondani, hogy vannak emiatt bennem nehéz érzések, és ő biztosítani tud arról, hogy bár neki sem könnyű, de azért visszük tovább ezt a rendszert. A szeretet és a szeretet kifejezése. A szeretet én azt tapasztalom, hogy mindig ott van. De abban, hogy elfáradunk, a fáradtság sokszor elfedi. Nagyon fontos ilyenkor ezt kifejezni. Szavakkal, apró gesztusokkal, érintéssel, összekacsintással, összemosolygással. Ezek többnyire nem nagy dolgok, csak elfeledkezünk róla a hétköznapok sodrásában, feladatok sodrásában. A családtagok bűntudatának egy rendkívül fájó része, egy nehezen felvállalható, nehezen bevallható és nehezen megélhető része az, hogy elfáradnak ezen az úton, elfáradnak az ápolásban, hogy nyűgösnek érzik, hogy terhesnek érzik, hogy megterheltnek érzik magukat, hogy úgy élik meg, hogy elegük van ebből. És nagyon rossz ezt felvállalni önmaguk felé és afelé, akit szeretnek. És persze adódik a kérdés, hogy lehet megelőzni. Majdhogy nem lehetetlen a válasz, de mégis azt mondom, hogy nem szabad elfáradni. Segítséget kell kérni. Segítséget a környezettől, és ha szükséges, profi segítséget kérni. A pszichológusok, a pszichoterapeuták, a pszichiáterek, a mentális segítők, az önkéntes segítők, az önsegítő csoportok erre valók. Segítséget kell kérni, és merni kell megengedni magunknak a feltöltődés lehetőségét. Merni kell elmenni moziba, színházba, barátnőkkel, sétálni, kávézni, nevetni, megnézni egy filmet, szabad feltöltődni. A feltöltődésen mindenki jól jár. Szabad, nagyon erősen idézőjelbe teszem, hiszen használjuk ezt a furcsa idegen szót, szabad önzőnek lenni. Jó értelemben vett önzőnek, mert hogy ezt nem önzésnek gondolom, hanem egy egészséges, stabil, jó önvédelemnek, és ennek az önvédelemnek az a visszaigazolása, hogy feltöltődve sokkal nagyobb hasznára vagyok annak, akit ápolok, aki mellett ott állok ezen az úton.